If anybody has any questions related to your first presentation or message. Good. So we can continue with the holidays. No, but again, lift up your hand. If an idea come to mind, ask. No worries. Tehát, hogyha van kérdése valakinek, nyugodtan emelje föl a kezét, beszéljünk róla. Yes, sir. A mostani közel-keleti helyzet adhat valami irányt a második visszajövetelére, hogy valami picit, hogy értékeljük. The current situation in the Middle East, does that give you any clue related to the second coming of Christ? Yes. Igen. It's one day closer. Egy nappal közelebb van. Now, and it sounds like a joke or not taking seriously your question. That's not what I mean. Tehát úgy hangzik, mint egy vicc, vagy mintha nem venném elég komolyan a kérdésedet, pedig egyáltalán nem ez a helyzet. Don't misunderstand me. Ne értsd félre. But God gives us general pictures and not day by day situation. Isten egy általános képet fest le, vagy ír le nekünk, nem pedig napról napra, óráról órára pontos meghatározásokat. We know that our area will be ruled one day by Antichrist. Tudjuk azt, hogy a mi területünk, a mi földünk egy nap majd az Antikrisztus uralma alá kerül. We know that when he will rise up according to Daniel chapter 7, he will humiliate others three. Tudjuk azt, hogy amikor majd a Dániel könyvének 7. fejezete szerint ő hatalomra jut, akkor meg fog alázni, he will humiliate who? Three other leaders. 3 másik vezetőt meg fog szégyeníteni. We know that before it will happen, our area will be ruled by 10 nations, 10 organizations, 10 king, you name it. És tudjuk azt, hogy mielőtt ez megtörténne a mi területünkön, 10 akár királynak, uralkodónak, vagy szervezetnek az uralma alatt lesz ez a terület. Hogy pontosan mik lesznek, vagy kik lesznek, azok nem tudjuk. Remember what the Christian world thought about the European Union when it just started? Emlékszünk arra, hogy a keresztény világ mit gondolt az Európai Unióról akkor, amikor az csak elindult, éppen csak elindult? Oh, there are going to be, it's almost 10, this is the end times. És azt mondták, hogy már majdnem megvan a 10 uralkodó, ez már a végidők. Now it's more than 20. Most már több mint 20. But there is a G7. De van egy G7. Wait until it will be G10. Várjuk meg, amíg majd lesz G10. I don't know. Nem tudom, hogy mi lesz. Maybe 20 years from now it will be T21. I have no idea. Lehet, hogy 20 év múlva T21 lesz. Ki tudja? Nem tudom. All I'm saying is, are we ready today to teach the gospel and to mature the church? This is our job description. That's all. A kérdésem az, hogy mi készek vagyunk-e arra ma, hogy tanítsuk az Isten igéjét, hogy felnőtt, érett létre juttassuk a gyülekezetet, és ez a mi munkaköri leírásunk. Készek vagyunk-e arra, hogy ezt tegyük? If the Lord will call you today, are you ready to see his face? Ha Isten elhív, vagy hazahív ma, készen állsz-e arra, hogy szembenéz vele? If you'll come today to the church, are you happy to show him what you have done, or you handle the church like a mafia just to take from it? Hogyha ma jelentened kell, akkor örömmel jelented azt, hogy mit végzel a gyülekezetbe, vagy pedig úgy kezeled a gyülekezetet, mint egy maffia főnök, és rejtegetnéd kell, hogy mit csinálsz. You see, I'm not saying don't study end time, but setting dates and thinking, the missiles yesterday from Iran, that means we are 5 minutes before this. Believe me not, my head is absolutely not there. Tehát arra szeretnék mindenkit bátorítani, hogy tanulmányozzuk a végidőket mindenképpen, de ne bonyolodjunk olyan részletekbe, hogy a tegnap Irán felől jöttek a rakéták, ez azt jelenti, hogy 5 perccel idébb vagy odébb vagyunk. Nem, egyáltalán nem ezzel kell foglalkoznunk. So I know, seriously speaking, it's a day before the rapture. Szóval, őszintén, komolyan szólva, egy nappal közelebb vagyunk az elragadtatáshoz. Not as a joke, but really, that's the inside truth. És ezt nem viccként mondom, hanem ez az én őszinte meggyőződésem. There's one more over there. Izraelben jelenleg az ortodox zsidók hogy viszonyulnak azokhoz a zsidókhoz, akik azt mondják, hogy a Messiás eljött, és elfogadták a Messiás, és megalapították az újszövetségi gyülekezetet Izraelben.
Orthodox Jewish people in today's Israel, how do they relate to the Jewish people who accepted the Messiah, say that Messiah has come and established his church on this earth? Heretics. Azt mondják, hogy ők eretnekek. They see me as worse than Hitler. Úgy tartanak engem számon, mint aki rosszabb vagyok, mint Hitler. Because Hitler killed you physically, but Meno kills you spiritually. Mert azt mondják, hogy Hitler megölte a zsidókat testileg. Meno viszont megöli a zsidókat lelkileg. It's true. I mean, Ez they az are wrong, igazság. but that's what they think. Tehát tévednek nyilván, de ezt gondolják. You see, you read today Matthew 23, Ma olvassuk Máté 23-at, nothing has changed. semmi nem változott. 2000 years, no difference whatsoever. 2000 év eltelt, de semmi változás. Not even 1% different. Még 1%-nyi változás sem történt. If Jesus will come today, like he did 2000 years ago, Ha Jézus megjelenne ma, mint ahogy 2000 évvel ezelőtt megjelent, as it is right now in this moment, they'll put him back on the cross. ma ugyanúgy fölfeszítenék a keresztre, mint akkor tették. That's the mindset. Ma is ugyanez a gondolkodás. Total spiritual blindness. Teljes lelki vakság. That's why we need the tribulation in order to change minds. Ezért van szükség a nagy nyomorúságra, hogy megváltozzon a gondolkodásuk. As hard as it is. Nehéz. There was one more question over there. Yes, sir. Az elragadtatással kapcsolatosan az 1 Tesszalonika 4-ben beszél Jézus jöveteléről és elragadtatásáról. Kíváncsi lennék, hogy ő hogyan hangolja össze, hogy az egy részben, ige részen belül beszél a kettőről. Related to the rapture, in 1 Thessalonians chapter 4, Paul talks about the rapture and the second coming of Christ. How do you harmonize the two different events mentioned as it is mentioned in 1 Thessalonians 4? Thank you. Thank you for bringing that. It's Köszönöm. the love of my life. Köszönöm But a the jó moment I kérdést. started, people think that I manipulate the meeting. But thank you to give me the option to manipulate the meeting. Tehát amikor én belefogok ebbe a témába, akkor az emberek mindig azt gondolják, hogy én manipulálom az összejövetelt, vagy a beszélgetést arra, amerre én szeretném, mert ez az én kedvenc témám. De köszönöm, hogy megadtad a lehetőséget, hogy manipuláljam. No, I'm not trying to manipulate anything. De nem igyekszem errefele terelni a szót, vagy manipulálni a Everything I will beszélgetést. say need to be biblically based. Minden, amit mondunk, Biblia alapján mondjuk. And I know that people, good brothers and sisters may have different mindsets. És tudom azt, hogy vannak nagyszerű testvérek az Úrban, akiknek más erről a meggyőződésük. First of all, you need to understand that anything Paul wrote about the rapture, he needed to base on Old Testament principles. Először is értsük meg azt, hogy bármi, amit Pál írt az elragadtatásról, ő az Ószövetség alapján kellett azt, hogy értse, vagy neki onnan kellett jöjjenek a gondolatai. Whenever he sent a letter to any church, they did not have the New Testament writing as you hold it. They had only the Old Testament, and they need to make sure that what he tells them does not contradict anything which is there. Amikor egy újszövetségi gyülekezet vagy közösség megkapta bármelyik levelet, akkor arra kell emlékeznünk, hogy az ő kezükben nem volt ott az új szövetség úgy, ahogy nekünk. Ők akkor fogták azt a levelet, és össze kellett vessék az Ószövetséggel, és ők csak akkor fogadták el azt a tanítást, hogyha nem volt semmi ellentmondás a levél és az Ószövetség között. So let's go to Genesis. Úgyhogy lapozzunk vissza az 1 Mózeshez. The flood, Noah and the flood. Noé és az özönvíz. Genesis 7. A Genezis könyve 7. fejezet. God is telling Noah, come. He doesn't tell him go. When you tell someone go, you are standing here and you tell him to be away from you. But when you tell him come, you tell him to join you. Isten azt mondja Noénak, hogy gyere. Nem azt mondja, hogy menjél, mert hogyha valakinek azt mondod, hogy menjél, az azt jelenti, hogy menjél, vagyis tőlem távolodjál elfele. Amikor azt mondod, hogy gyere, akkor azt mondod, gyere oda, ahol én vagyok, vagy gyere velem. In the Hebrew is bo, not lech. Héberben bo, tehát gyere, nem pedig lech. And who closed the door? És ki az, aki bezárta az ajtót? God himself. Isten maga. Now, when most. did the flood start? Mikor kezdődött az özönvíz? A week after God called Noah. 1 héttel azután, hogy Isten behívta Noét. You see, God did not come with a speedboat. No,
now in the last second took him. No, Noah was in the boat before water came. Tehát Isten nem egy gyorsasági motorcsónakkal jött a vízen, nem, Noé már bent volt, mielőtt a víz megérkezett volna. Okay? Okay? One example. Egy példa. And God said he want to destroy the human beings that don't want him, that went to the devilish mindset. He didn't want to save them. They need a punishment. They need his wrath. És Isten azt mondja, el fogja pusztítani azokat az embereket, akik nem akarták őt, akiknek ördögi volt, gonosz volt a gondolkodásuk. In Genesis chapter 6, 1-4, God says, I give them 120 years of grace. That means in 120 years, I'll kill them. Azt mondja Isten a Genezis 6. fejezet első 4 versében, hogy ad nekik 120 évnyi kegyelmi időszakot. Mikor a 120 év letelik, akkor vége a kegyelmi időszaknak. Okay? That's one example. Ez egy példa. Second example. A második, Genesis 18. Genezis 18. God speaks to Abraham Isten beszél Ábrahámhoz, and tell him that he's going to destroy Sodom. és azt mondja neki, hogy el fogja pusztítani Sodomát. What did Abraham say? Mit mondott Ábrahám? God, we know you. You are not going to destroy the righteous and unrighteous together. Azt mondja Istenem, hát ismerünk téged, nem fogod te az igazat And what elpusztítani did a God gonoszszal tell him? együtt. És mit mondott neki Isten? And what did God tell him? Mit mondott neki Isten? Who told you? No. God justified it. Nem azt mondta, hogy ki vagy te, hogy beszélsz, vagy ki mondta neked azt, hogy mit fogok én tenni. Nem, Isten helyt adott annak. Abraham didn't have a Bible. How come he knew that? De Ábrahámnak nem volt Bibliája, tehát honnan tudta ő azt, hogy Isten milyen? Tehát, hogy ő olyan, aki nem pusztítja el az igazat a gonoszszal együtt. When you take Genesis 5 and 10 and build up this line of genealogies, you see that Abraham and Noah had about 47 years in parallel, and later on, Abraham lived during the time of the sons of Noah many more years. Amikor az idő vonalat felépítjük a fejünkben, és látjuk azt, hogy a Genezis 5-től 10-ig Noé és Ábrahámnak az életében van egy 46 years, right? About. Nagyjából 46 évnyi időszak, amikor ők ketten ugyanazon az időszakban élnek, aztán pedig Noénak a fiainak az idejében Ábrahám még sok időt él. So Abraham studied truth from Noah and his sons. Tehát Ábrahám tanulmányozta, vagy tanulhatott az igazságról Noétól és az ő fiaitól. And what did God say? És mit mondott Isten? Pay attention. Figyeljünk. Okay, if there are 50, I will not do. Azt mondja, hogy ha van 50, akkor nem pusztítom el. 40, I will not do. 40, nem pusztítom el. 10, I will not do. 10, nem pusztítom el. What kind of principle do you learn? Mit tanulunk ebből? Mi az alapelv, amit tanulhatunk? If all the righteous, all the church is here, I'm not going to do it. Sorry? If all the righteous, all the church is here, I'm not going to do it. Azt mondja, hogy ha az igazak itt It's a vannak, principle. tehát hogyha az igazak itt vannak, az egyház itt van, akkor nem fogom elpusztítani. 80%? No. 80%-nál nem Even not pusztítom el. 10%. Még akkor sem, ha csak 10% van. So when did God do it? Szóval Isten mikor szabadította el az ítéletet? He took the righteous out, and then he did. Kivette az igazakat, kiemelte az igazakat, és azután jött a pusztítás. It's a principle. Ez egy alapelv. God never changes principles. És Isten az alapelveken nem változtat soha. Therefore, Éppen Jeremiah can say in Jeremiah chapter 23, verse 19, Jeremiás, a Jeremiás 23-ban, 19. versben azt mondhatja, and an identical verse in chapter 30, verse 23, és van egy ezzel megegyező igevers a 30. fejezet 33. versében, the wrath of God will come upon the heads of the wicked, not upon the heads of the righteous, and you shall see it in the end times. hogy az Istennek a haragja a gonoszoknak a fejére fog szállni, nem az igazaknak a fejére, és ezt látjuk majd a végidőkben. You see, there is a big difference between the wrath of God and just discipline. Nagy különbség van az Isten haragja, kiöntött haragja között, és Istennek a fegyelmezése között. God used the life of Job to teach something, but Job did not
experienced God's wrath. It was not God's wrath. Isten használta Jobbnak az életét arra, hogy tanítson valamit, de Isten nem borította rá, vagy öntötte ki Jobbra az ő haragját. God may bring something uncomfortable to your life in order to bring you closer to Him, not as God's wrath upon you. Isten lehet, hogy valamilyen negatív, vagy valamilyen nehéz helyzetet az életünkben megenged, vagy éppen ránk bocsát, azért, hogy közelebb vonjon bennünket hozzá, nem pedig azért, hogy a haragját megmutassa rajtunk. Okay. Now, Revelation chapter 2, Jelenések Revelation könyve. chapter 3, verse 10. 3. fejezet, 10. verse. It's the letter to the Church of Philadelphia. Ez a Philadelphiai gyülekezetnek szóló levél. And the letter is, since you kept my word, my commandments, I'll keep you from the hour of test. Not in the hour of test, from the hour of test that will come upon the inhabitants of the earth. Azt mondja, hogy mivel megtartottátok az én beszédemet, ezért meg foglak titeket óvni a halálnak, vagy a megpróbáltatásnak az idejétől. Nem alatta, hanem attól. Okay? And in the book of Revelation, from chapter 6 to 19, you see the description of the wrath of God, the tribulation time. És látjuk a 6. fejezettől until chapter 16, right? No, until chapter 19, until the end of chapter 18. A 18. fejezet végéig látjuk kibontakozni a nagy nyomorúság, az ítéletnek az idejét. Find one time the word church. Mutassatok egy alkalmat, amikor a gyülekezet megjelenik ebben az időszakban. The church is the wife of Christ. A gyülekezet az Krisztusnak a mennyasszonya, a felesége. And the Holocaust, World War I, together, it's a summer camp compared to the tribulation. És a holokauszt, a második világháború nyári tábor ahhoz képest, hogy mi lesz a nagy nyomorúságban. Jesus, where is your beloved wife? Jézus, hol van a te szeretett feleséged? How come you do not speak about her in the worst time on earth since the flood? Hogy lehet az, hogy nem beszélsz róla? Említés sem teszel róla egy olyan időszakban, ami a legrosszabb időszak a történelemben az özönvíz óta. I'll tell you why. Elmondom, hogy miért. Because he will tell you, she's next to me. Mert azt fogja mondani, hogy itt van mellettem a mennyben. The tribulation time is to purify Israel and the world. Therefore, you see so much time, the world and Israel. A nyomorúság időszaka arra szolgál, hogy megtisztítsa Izraelt és a világot. Ezért van az, hogy Izraelről viszont nagyon is sokat olvasunk ebben az időszakban. In chapter 13, there is something very unique. 13. fejezetben van valami nagyon különleges. It says, those who have an ear, hear. Azt mondja, hogy akinek van füle, az hallja meg. What part of the verse is missing? Melyik rész hiányzik ebből a versből? Mi hiányzik ebből a versből? Exactly. Why is not saying it? Because there is no church here. They already been taken. Így szól a lélek a gyülekezethez. Ez hiányzik. De miért? Azért, mert nincs ott a gyülekezet. The letters to the churches end up, each letter, those who have an ear, listen to what the Spirit tells the churches. Chapter 13, those who have ear, listen. Where is the Spirit speaking to the church? Minden gyülekezetnek szóló levél, ugye a Jelenések könyve elején, azzal végződik, hogy akinek van füle, hallja meg, hogy mit mond a lélek a gyülekezetnek. Itt lapozunk a 13. fejezetbe, és annyit olvasunk, hogy akinek van füle, hallja. Vége. Miért nem beszél a gyülekezetről? Nincs ott. Revelation 15, verse 1. Jelenések 15 első verse. What does it say there? Mit mond? Now the 7 angels are receiving the 7 bowls by which God will finish, not start, finish his wrath. Arról olvasunk, hogy 7 angyal, akinél az utolsó 7 csapás volt, és ezekkel teljesedett be az Isten haragja. Tehát Isten nem elkezdi az ő haragjának a kiöntését, vagy kiárasztását, hanem ezzel fejezi be. What do we have until then? Egészen eddig miről van szó? Chapter 6. 6. fejezet. In the end of the 4th, there are 7 seals, right? 7 seals. 7 pecsét van, ugye? By the end of the 4th one, a 4. a végére 1/4 of the world is dead. A világ népességének 1/4 meghalt. Today's number is 2 billion. Ez a mai számokkal kifejezve 2 milliárd embert jelentene.
After the seventh seal open, there are 7 trumpets. A 7. pecsét után 7 trombita szó. After the 6th trumpet, 1/3 is dead. A 6. trombitát követően 1/3 a népességnek halott. We did not even open the bowls yet. És még a kelyheket nem is néztük, még ki se nyíltak. And how do you call half the world dead? Summer camp? És mit gondolunk, hogy hogyan halt meg ennyi ember nyári tábor alatt? You see, the 7 bowls just finished God's wrath. That means it's supposed to live in the world about 1/3. Why? Because there will be only 1/3 of Israel left. And Israel is the example to the nations. A népességnek a végére csak 1/3 fog megmaradni. És Izrael népességének is csak 1/3 fog megmaradni, ők lesznek a maradék, és Izrael népe pedig egy jelkép az egész világra nézve. Now we go to your question in 1 Thessalonians. Most pedig vissza a kérdésedre, amit feltettél az 1 Tesszalonikából. That it speaks in chapter 4 from verse 13 about the rapture. És a 4. verstől ugye beszél egészen a 13. versig az elragadtatásról. After explaining the event, not the time, the event, és itten magát az eseményt írja le, nem az eseménynek az időpontját. Goes to chapter 5. Eljutunk az 5. fejezetig. And about the times and the dates, brothers, there is no need to write to you. Azt mondja, az időpontokról és alkalmakról pedig nem szükséges írnom nektek, testvéreim. Because you know very well that the day of the Lord will come like a thief at night. Azt mondja, mert ti magatok is jól tudjátok, hogy az Úr napja úgy jön el, mint éjjel a tolvaj. When they will say, amikor azt mondják, tehát ők azt mondják, it doesn't speak to us. Nem hozzánk beszél, They will say. hanem ők mondják. What will they say? Mit mondanak? Peace and security. Békesség és biztonság. When will I say peace and security? Mikor mondtam én azt, hogy békesség és biztonság? When Christ is the king, not when a president in one continent Vagy mikor gets fogom the én azt office. mondani, hogy béke és biztonság? Akkor, amikor Krisztus az elnök, nem pedig valaki más. Correct? So, who is going to say peace and security? Not us. Tehát ki az, aki azt mondja, hogy békesség és biztonság? Nem mi, They. hanem ők. They will receive a surprise of their life, not us. Ők fognak egy ilyen meglepetést kapni az életükben, nem mi. And then it says, and then will come upon them a crisis, sudden crisis, not upon us. És azt mondja, akkor tör rájuk hirtelen a végső romlás. Nem ránk, hanem rájuk. And they will not be able to get out, to run away from it. És azt mondja, hogy nem fognak tudni megmenekülni. But you are not in the darkness as it will surprise you as a thief. You are all sons of light, living in a day. De azt mondja, ti azonban, testvéreim, nem vagytok a sötétségben, hogy az a nap tolvajként lephetne meg. And then verse 9. Aztán 9. vers. Because God did not assign us for wrath. Mert Isten nem haragra rendelt minket. You see, the wrath of God starts from the first seal, not from the bowls after half the world is dead. Tehát az Istennek a haragja az első pecsétnél kezdődik. Nem az utolsónál, nem a végénél, amikor már a világnak a fele halott. Since the wrath of God will be universal, mivel az Istennek a haragja, a haragjának a kitöltetés az virágra szóló lesz, God is taking us from the universal. Isten bennünket az univerzálisból, világra szóló helyszínből kiemel. That's my best answer. Ez az én legjobb válaszom, amit adhatok. Következő kérdés ezzel kapcsolatosan. A Máté, majd lefordítod. Máté 24-ben beszél arról a különböző Jézus visszajövetelét megelőző jelekről, hogy megjelenik ugye az Izrael területén, a templomban a fenevad, illetve a nagy feltelmesség, és utána az... In Matthew 24, Jesus talks about the happenings that must take place before az Antikrisztus vagy Krisztusnak a visszajövetele előtt. Hogy mondtad? Jézus visszajövetele előtti jelek között. So these are the signs before the second coming of Jesus Christ in Matthew 24 as he talks about what needs to take place. Megjelenik az Antikrisztus a templom helyiségben. We see the Antichrist appear at the temple. És
utána van egy figyelmeztetés, hogy meneküljetek és imádkozzatok, hogy az ne télen és ne szombaton legyen. Then there is a warning to the people that they would flee and they would pray that it wouldn't happen during the Shabbat or during the winter. Amennyiben az az időszakban olyan személyek lesznek, akik nem ismerik, illetve nem fogadják el Jézust, illetve tanítását, kinek szól ez a figyelmeztetés? If in this time period there will be people present on the earth who don't know Christ, don't know God, they don't want to do anything with Him, then to whom this warning is being said? He said, listen, thank you for the question. Köszönöm a kérdést. It starts in chapter 24, verse 15. Let's do that with that. Chapter 24, as one chapter, it's a summary of all the book of Revelation, chapter 6 to 19. Tehát a 24. fejezet Máté evangéliumában valójában egy összefoglalója mindannak, amit a Jelenések könyvében a 6. fejezettől 19-ig látunk. Okay? Verse 15 is the middle. És a 15. vers pedig a közepe ennek az időszaknak. Therefore, when you will see the abomination of desolation, that's what Daniel is talking about in the middle of the tribulation. Amikor pedig meglátjátok a pusztító utálatosságot, ahogyan Dániel próféta mondta, ott állni a szent helyen, ez a közepe a nagy nyomorúságnak. First of all, the message is to Israel. Először is ez az üzenet Izraelnek szól. But naturally, in time where people will be able to see what happened in Israel and so on, it will be also universal situation. From that moment, those who do not want to worship Him will not receive the tag, the sign of the beast, and be persecuted universal, not only in Israel. De egy olyan időszakról beszélünk, egy olyan helyzetről, amikor mindenki nézheti és követheti azt, ami történik Izraelben. Tehát ilyen értelemben a figyelmeztetés is univerzális, mert mindazok, akik nem akarják majd a fenevadat imádni, azok ugye nem kapják meg a bélyegét, és ők pedig üldöztetésben fognak részesülni Izraelben és Izraelen kívül. So I take it, yes, the message directly to Israel, but also universal. Those who will not follow him, also as Gentiles, will be persecuted. We see it also in chapter 12, and then it says he's persecuting the seed of these people. It's a kind of a clue for Gentiles who also hold the same belief. Tehát itt azt mondja, hogy pogányokat is, nem csak a zsidókat, ugyanúgy fogják üldözni, akik nem hajlandók imádni a fenevadat. Sőt, azt mondja, hogy the seed of those people. Yes, I mean, let's go to the last verse of chapter 12. Nézzük meg a 12. Matthew, or Book of Revelation. No. Revelation chapter 12, verse 17. Jelenések könyve 12. fejezet 17. verse. Chapter 12, verse 17. 12-17. Should I read it? Yeah, if you want. Megharagudott a sárkány az asszonyra, és elment, hogy hadat indítson Now, a who is the többiek woman? ellen. The woman is Israel, okay? Szóval ki itt az asszony? Az asszony az Izrael. Akik az asszony utódai közül valók, akik megtartják az Isten parancsait, akiknél megvan a Jézus bizonyságtétele. This is what we call the Great Tribulation. Ez az, amit úgy nevezünk, hogy a nagy nyomorúság. Jacob's trouble. Jákobnak a nagy nyomorúsága. I know that this topic is big and people hold different opinions. I know that. It's like people think that the millennium is symbolic and not literal. They're also in heaven. It's not that salvation is dependent on it. But I do believe we need to search for the exact meaning. That's our life. That's life of discipleship. Tudom, hogy ez egy nagyon nagy téma, és különböző emberek különbözőképpen értik, és különbözőképpen hisznek efelől. Vannak olyanok, akik a milleniumi királyságban szimbolikusan hisznek, vagy szimbolikusan értelmezik. Nem baj, ők is a mennyben vannak, vagy nekük is van üdvösségük, de az én megértésem ezekkel a dolgokkal kapcsolatban egy szó szerinti értelmezés és megértés.